2025. május 24-e van. Gondoltam, csinálok egy helyzetjelentés videót, hiszen úgy kértétek, hogy minden hónapban egyet csináljak, és az utolsó április elején volt, úgyhogy én úgy gondolom időszerű. Hát nem éppen egy nyári, vagy egy, hát még nincs nyár, persze tavaszi napról beszélünk. Nézzétek azért, milyen felhős az ég végig. Gyönyörűen zöldbe van borulva minden. Hát még elérek a nyuszikig, mert ők velük akarok kezdeni. Bemutatkoznék a csatorna tagjainak, illetve akik néztek. Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. 2007-ben kezdtem el foglalkozni nyulaknak a tartásával, és 2015-től tenyésztéssel is elkezdtem foglalkozni. Hatalmas a kettő között a különbség, nem mindegy, hogy nyúltartó vagy nyúltenyésztő. Alapokról indultam én is. 2024-ben, márciusától elkezdtem foglalkozni fűrjekkel is, illetve 2022-ben tyúkokat is kezdtem tenyészteni. Hát átlagosan a gazdaságomból, itt látjátok a nyúlketrecek számát, illetve a nyulaknak létrehozott ilyen félereszt. Átlagosan egy ilyen 600-800 darab nyuszi kerül ki, különböző formában a nyulászatomból, vagy húsformába, vagy pedig, hogyha nem hús, akkor tenyész nyúl formájában, tovább tenyésztésre. Mint látjátok, tenyésztek pannonfehér nyulat, fehér németóriás nyulat, illetve lepketarkát is. És hát elég szépen alakul a gazdaság, hiszen növekednek a kisnyuszik, meg is mutatom így nektek. Amilyen nehezen indult az idei év. Igaz, nem is volt sürgős most, mert nem nagyon volt, és nincs is nagyon vásárló jelenleg a tenyésznyurakra. Néha visznek húsba egy párat, meg egy-egy havonta ilyen 5, max 10 darab élő nyulat visznek el, tehát az semmi egy ilyen gazdasághoz képest. És most kezdtek el, ugye kibújtak a fészekből, már szépen növekednek. Ez egy német óriás, nézzétek milyen gyönyörű. És micsoda fültartása van. Hát kezeltem őt, beteg volt. Remélhetőleg most már helyre jött, és még egy 2 hetet adok neki, és legalább az idén szeretnék tőle mindenképpen egy almot. Ő lesz az apuka. Hát látjátok, hogy ez egy gyönyörűséges 9 kilós német óriás. Hát kreatívnak kellett lennem az értékesítésbe, hiszen ezért elkezdtem, mint láttátok a korábbi videóimat is, újra nyúlkolbásszal foglalkozni, másfélét is a nyuszik. Másféle recepttel próbálkoztam, szalámit is csináltam, vastag szalámit. Abba is voltak sikereim, és beindult lassacskán a vásárlói kör, mert ugye nem olcsó a nyúlkolbász, hiszen le kell fejteni a nyulakról a húst, és az rengeteg veszteség. Tehát példát mondok nektek, így fejbe most nem írtam le, de fejbe ki tudom számolni. Ha levágsz egy 7 kilós nyuszit, mondjuk pont német óriást veszek alapul, abból ki fog jönni olyan 3,5 kilónyi levágva, tehát fej nélkül, belsőségek nélkül, és amikor arról lefejtem a húst, ugye én nem fejtem le tökéletesen, hanem csak úgy, hogy maradjon bográcsnak való is rajta, lejön olyan 2,5 kilónyi, 2 kiló, hát inkább a 2 kiló 20 dekányi színhús. És na most abból, ugye zsíradék hozzáadásával lesz itt ott 2,5 kiló, újra max 3 kiló, és ha ezt betöltöm, füstre teszem, akkor elvesz itt
körülbelül egy ilyen 20%-ot, tehát plusz a száradással 30%-ot, tehát a 3 kilóból lesz 2 kiló, max 2 kiló 20 deka kolbászom, és hát 1 kiló kolbász, így 6000 forintért adok, jubélbe töltve természetesen, ami nem nevezhető olcsónak, de úgy gondolom nem is drága, mert ha kiszámoljátok, akkor úgy igazából, ha mindent, költséget kiszámolsz plusz a munkát, éppen csak pénzednél vagy, mintha eladtad volna azt a szép német óriás nyulat, és nem számolva azt a rengeteg munkát vele. De na, nem mindenki akarja megvenni, és nem mindenki tudja megvenni, de hát ez természetes, úgyhogy de aki akarja és tudja, az természetesen jön és vásárol. Na most egész évben, ebbe az évbe a német óriások valahogy nem is sikerültek a pároztatások. Most a lepke tarkák készülnek, utolsó esélyt adtam nekik, ők is fészket raktak fialásra. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz belőle, ők amik nem jöttek be. Nagyon sok ilyen idősebb anyát kiszelektáltam a gazdaságból, ők belőlük lett a nyúlkolbász, meg az idősebb rakokat. Nézzétek meg, ott is bent a kis fészekbe. Szóval na, szaporulat az van, illetve hát a pannonok se úgy szerepeltek, ahogy szerettem volna, azért a darabszám visszaesett kissé. Illetve itt vannak az XXL-es pannonok. Nézzétek. Azért látszik, hogy ott a német óriás vér bennük, hiszen a fülüknek a nagysága jóval nagyobb, mint az anyjuké. Viszont gyönyörűen növekszenek. Most nem néztem meg, hogy mikor is születtek és mennyi idősek, de meg fogom írni kommentbe. És belőlük lesz most egy szelektálás, mert most már le kell őket szelektálni. De ha jól emlékszek, ilyen 3 hónaposak lehetnek most, de azért van közöttük, mint például az is, az legalább 4 kiló lesz, ha lemérem, kíváncsi leszek. Tehát hozza mindenképpen a német óriásnak a súlygyarapodását. Ugye 2 vérvonalat hoztam létre, ő az anyjuk, ő azóta még egyszer lefiolt, ott vannak a kicsik, őt már az anyjukat már pannonnal pároztattam, és nézzétek milyen körmei vannak, látszik, hogy nem egy fiatal anya, nem érkeztem levágni, direkt akarok egy videót ebből, hogy mikor levágom a körmöket, hogy vágom le szakszerűen, ezt majd fel fogom tölteni jövő héten, ha minden jól megy. Itt ezek a nevelőketrecek, mai napig azt mondom, hogy az egyik legjobb választás volt, amikor megcsináltam ezt a ketrecet, hiszen egyesével el tudom őket különíteni. Ha helyhiány van, itt például 2 van valamelyikbe, 2-esével vannak, most meg nem mondom, illetve itt is történtek szülések a nyulaknál, ami érdekesség, 4 anyanyulam döntött úgy, hogy nem fialni fog, hanem szülni fog, és pannon egyet szült, tehát itt hiába 2-t láttok, az alsó, az egyik nyúl a felső nyulé. Csak gyorsan átdobtam, mert egy napon szültek, pedig 2 különböző baktól, hiszen tehát ezeket mindenképpen ki fogom szelektálni a gazdaságból. Itt továbbra is már a fiatalabb bakok vannak leválogatva. Próbálom egy kicsit jobban mutatni, hátrébb menni. Ez már a őszi csapat, akik pározni fognak. És hát még itt van még nyuszi, és itt is van még olyan anyanyúl, 2, akkor lehet 5 volt, amelyik egyet fialt, lehet rosszul emlékszek. Ott van vele 1, és itt van vele 1, pedig ő már nem fiatal anya, már egyszer fialt, és akkor jó fialt. Na, nem tudom mi történt, de a lényeg, hogy nagyon kevés volt, és látjátok a többi anyáknál is visszaesett a darabszám, tehát a tavalyi ilyen 8, 12, 14 darabhoz képest 7, 8, 9 volt a legtöbb, ami az idén született a pannon alatt. De remélem, hogy ez változni fog. De még egyszer mondom, hogy most az egyszer nem bánkódtam miatta. Sikerült a tyúk farmomat is
kiterjeszteni. Ugye eredetileg 34 darab tyúkom volt, pontosabban 30 tyúk, nem, 29 tyúk, 5 kakas. Abból volt szelektáció, mert a szomszéd kutyája, egy nagy német juhász, egy este átjött, és úgy gondolta, hogy csinál egy ritkítást. Most eső után vagyunk, úgyhogy ne nézzétek az udvart, nem volt még érkezésem felszedni ezt a trágyás sarat. Ezt fel szoktam lapáttal szedni, de a lényeg az, hogy itt szárazság van nekik, meg bent is a széleresznek köszönhetően. És ugye sikerült márciusban, emlékeztek, beraktam ezeket a saját tojásainkat, tojásokat ezektől a tyúkoktól, és hát nézzétek micsoda, látszik, hogy kik a fiatalok, ők márciusba keltek ki. Tehát ez a kis fiatal is, ez márciusi jérce. Ő is kis kopasznyakú, ők is látszanak, hogy még az idősebb tyúkok és még a jércék. És májusban vagyunk, akkor az 2,5 hónap. Sőt, 2 hónaposak. Lehet, hogy február végén keltek, most pontosan meg fogom nézni, volt erről videó feltéve, de a lényeg az, hogy nem többek, mint 2,5 hónaposok, és gyönyörűek. És úgy igazából nem sok tápot kaptak, indításra adtam nekik egy keveset, inkább a fűrjeknek számolt kajával, darált kajával etettem őket, úgyhogy nagyon szépen növekedtek, és ezekre a tyúkokról tudni kell, hogy ezek egész télen nekem egy tojásgyárt gyártottak, nagyon szépen tojtak, a 27-29 tyúktól minden nap megvolt a 23-27 tojás. És ez egész télen végig. Igaz, világítottam is nekik. És azóta még egy adagot betettem a keltetőbe. És most ők 3 hetesek. Nézzétek, milyen szépek. Ugyanez a vérvonalból. Úgyhogy nem vásároltam, most nem adtam ki nagy pénzt a csirkékre, hanem egyszerűen keltettem magamnak, kihasználva a keltető adta lehetőséget. Hát én nagyon-nagyon hálás vagyok Istennek ezért az állományért. Nagyon jó kelési arányban is keltek ki. 56 tyúktojás fért be a keltetőbe, és 40 darab kelt ki belőle, amire én azt tudom mondani, hogy egy teljesen jó arány. És ami még van, szeretném megmutatni nektek a fűri állományomat, hiszen azt is elkezdtem fejleszteni. Az a cél, hogy az idén szeretnék egy ilyen 2-3 ezres létszámot elérni, hiszen a tavalyi év volt a tanuló év. Ehhez viszont ugye sok mindenre szükségem van, ketrecekre, illetve helyiségre is, mert a garázsba csak ideiglenesen lettek betéve, mindjárt mutatom nektek, hogy jelenleg hol vannak, akik még nem látták. És van egy ilyen helyiségem, nem tudom, látjátok-e, hétfőtől, ez egy ilyen specus-szerűség, hát tele van lomokkal, meg boros hordókkal, hiszen korábban borral is foglalkozott édesapám, még élt, tehát kertünkben volt lugasba 14 sor szőlő, és egy átlagosan ilyen évente 1000-1500 liter elég jó minőségű bort tudott csinálni, hát főleg saját felhasználásra, hiszen itt Kárpátalján, főleg itt Beregszázba az emberek előszeretettel isszák a bort. Persze vannak rosszabb minőségű, mindenféle limlomborok, és vannak jobb minőségű borok is, bár a szőlők az nem mindegyik kifejezettebb minőségi szőlő, tehát sok benne az ilyen bányai szőlő, ami nem pont a legtökéletesebb bort eredményezi. Hát ez lesz innen most kipakolva, teljesen ez a plafon le lesz itt bontva. Egy új plafon lesz, kb. 1 méterrel feljebb lesz az új plafon, tehát nagyobb lesz a légtér. Oda szeretnék, ahhoz szembeállok, egy ablakot vágatni, hogy legyen megfelelő szellőztetés. Ebbe a sorba lesznek 4 szintes, de még az is lehet, hogy 5 szintes ketrecek. Hát persze ez csak terv, meglátjuk, hogy az anyagiak hogy engedik, hiszen ez mind pénz, tehát csak az átalakítás benne lesz egy több mint 300 000 forintba.
így számolgattuk, ebbe benne van már a munka és anyagdíj is, illetve még ebben nincsen benne a műanyag ablakot szeretnék oda, ide pedig egy teleüveges műanyag ajtót, hogy bemenjen a napfény nekik folyamatosan, és az a cél ennek a résznek, ugye ha már emlékeztek a fűrtenyésztésről, mikor beszélgettem, hogy nem csak ketreces megoldást akarok, tehát ezen az oldalt lesznek a ketrecek, de lehet az is, hogy azon az oldalt, mert itt jobban tudom akkor ezt a falat kihasználni, és a lényeg az, hogy a másik oldalt viszont egy ilyen szabadtartású lesz, meg fogom csinálni, hogy szépen homokozók lesznek ide letéve. Itt egy nagy terület van, 5 méter hosszú és mondjuk 1,50 szélességbe. Ezt így ráccsal bevédem, és lesz egy ajtó, ahol bemegyek, és lesznek kis tojófészkek kialakítva. Tehát tényleg egy olyan környezetet szeretnék a fűrjeknek teremteni, ami ideális, amire azt lehet mondani, hogy igen, ez egy állatbarát, mert nagyon szeretem az állatokat, bár sokszor megkapom azt, hogy állatkínzó vagyok, mert kedvezve tartom az állatokat. Én azt mondom, hogy bár mindenki legalább annyira szeretné őket, mint én, akkor nem lennének a világban sok-sok problémák. Majd fogok képeket készíteni menet közben, hogy haladunk, és feltöltöm számotokra. És mint említettem, még a jelenlegi fűrjállományt is szeretném nektek megmutatni. Ugye ez a garázs, amit építettem a kocsiknak, de végül egy autónak akartam meg, hogy műhely is legyen belőle, szerszámtároló. Hát nem jött össze, mert be kellett költöztetnem ide a fűrjeket. Eredetileg a tyúkokhoz szántam ugye ezt a fűrjállományt, csak hát tetvesek lettek a tyúkoktól, és elkezdtek hullani. Felkapcsolok még egy kis fényforrást. Szuper! Na most jött meg az áru, úgyhogy itt most láthatjátok is, hogy egy hónapra mennyi ez a tyúkoknak, tojótáp. Ez 3-25 kg zsákkal, de ezt nem tisztán kapják, hanem 3 ilyen 1,5 literes flakonnal kapnak ebből, tehát 4,5 litert egy 20 literes vödörhöz bekeverve. Tehát egy ilyen 20%-ot kapnak a buzához és a kukoricához, illetve ha tudok venni jó árba fekete magot, akkor azt is keverek a nyulak és a tyúkoknak az adagjához. Ez pedig a fűrtáp, ez jelenleg ehhez az állományhoz ilyen 5 zsák, tehát 125 kg elegendő, de itt szintén csak 30%, ha emlékeztek, korábbi videókban már beszéltem erről, csak 30%-ot kapnak a gyári tápból, a 70% pedig a saját keverésen. Nos, hát itt vannak a kettetek sorba, és mint látjátok, mindegyik tele van, átlagosan 25 és 35 közötti fűrjel, tehát nyugodtan vehetünk egy sorba 120-at, itt megint 120, az 240, tehát itt már most jelenleg megvan a 300 darab. Viszont e felett még, ugye vettem egy bölcsőt, és raktam be még egy adag fűrjet, ki is keltek gyönyörűen, és itt van még 100 darab, ezek most, ha jól emlékszek, 5 naposak. 5 napos kis fűrjek. Nézzétek, milyen cukik. Nagyon fürgék, nagyon szépen szaladgálnak, nagyon szépen nőnek, 105 darab kell ki, és eddig a 105 darabból mindössze 2 pusztult el. Jelenleg még hiába rácsos az alja, tehát ilyen kartonokat raktam alá, ezt ma fogom kicserélni alattuk, illetve már lehet hagyni őket a rácson szaladgálni, hogy tisztaságban legyenek. Úgyhogy pont Roszkó videózok, tehát megfelelően mondani, hogy milyen kupi van alattuk, de hát ez van. Örülök, hogy van arra időm, hogy most levideózzam. Jó, hát jelenleg itt tartok. Azért is szeretnék az idén növekedni. Megyek is innen, mert itt meg fogunk süketülni. Mivel, hogy egyre több jelentkező van fűrtojásra, egyre többen látják, és isszák és eszik, hogy nagyon hasznos az egészségre. A másik dolog, egyre több a megrendelés a fűrhúsra, úgyhogy most terveztem, hogy veszek egy ilyen fűr
tisztítógépet, ami levágás után így megtisztítja, mert hát elég sok időt elvesz így átlagosan ennek a fűrnek a pucolása. Úgyhogy csak az is egy komolyabb befektetés, ilyen 180 000 forint, és azért ezt nem egyszerű elővenni ezeket a pénzeket, úgyhogy, illetve többen kérdeztétek, hogy mi lesz a tésztagyártással. Hát a tésztagyártással egyelőre az van, hogy ehhez fejlesztenem kell, tehát növekednem kell, hogy egyáltalán belekezdhessek, és ehhez kell egy tészta csinálógép, illetve az igényfelmérés. Na most megnéztem egy tészta csinálógép, ami ipari, az olyan 1,5 és 2,5 millió forint között van, annak függvényében, hogy mekkora kapacitásot szerzel be. Még ha kisebb kapacitásot is venném, az 1,5 millió forint, tehát jelenleg nincs 1,5 millió forintom erre, és ugye itt nem is lehet pályázni, tehát itt mindent önerőből kell elérned, hitelt pedig még véletlenül se vennék fel. A másik, hogy ugye most gondolkozok azon, hogyha ezek meg lesznek és beindulnak a húsvásárlás, hiszen erre próbálok most egy kicsit összpontosítani, a hús és a tojásvásárlásra, és hogy folyamatosan bővülök, és ha látom, hogy ez folyamatosan bővíthető, és lesz belőle bejövetelem, azt a bejövetelt fogom használni arra, hogy vásárolok egy nem ipari, hanem egy házi felhasználásra való ilyen tésztakészítőgépet, találtam elég jót, ilyen 200 000 forintból már meg lehet vásárolni, és megkezdem kicsiben gyártani, de ez az lenne a cél, vagy az lenne az elsődleges feladat, hogy szűnjön meg ez a helyzet, ami van jelenleg itt Ukrajnában. Tehát ez a háborús helyzet, hiszen hogy újra beinduljon a gazdaság, legyen az embereknek pénzük, mert hiába dobjuk a jó termékeket a piacra, ha nincs vásárlóerő, akkor egyszerűen, ha az emberek azon gondolkoznak, hogy a legolcsóbb dolgokat vásárolják meg, mert még arra sincs pénzük, akkor nem fogja nézni, hogy most az fűrtojásos tészta, vagy pedig tojás nélküli. Értitek? Most jelenleg az a helyzet van, hogy jobban megy a farhát a boltokba, mint például mint a csirkeszány vagy a csirkecomb. És meg is érthető, hiszen bár sokan mondják, hogy mennyi pénz áramlott Ukrajnába a háború miatt, igen, nagyon sokan meg is gazdagodtak ebből, de az a réteg, az nem jár az átlagemberhez, vagy az átlag kis ABC-kbe vásárolni, hanem az a réteg, az igazán is, az teljesen máshol költi el a pénzét. De az átlagemberek azok nagyon elszegényedtek, és az átlagemberek a mindennapi megélhetésért küzdenek. Úgyhogy ez egyelőre örülök, hogy így is fent tudom tartani a gazdaságot, és örülök, hogy így is tudok egy kicsit bővíteni, tehát én ezért is nagyon hálás vagyok. Köszönöm mindenkinek, aki nézi ezt a videót, és hogyha kárpátaljasi vagy, akkor köszönöm, hogyha jöttél is, mert nagyon sokan voltatok már nálam a videóim hatására vásárolni. Köszönöm, hogy ezzel is támogattad a munkámat, köszönöm azt is, hogy feliratkoztok a csatornámra, és külön köszönöm a tagoknak. Most név szerint nem szeretném mindet felsorolni, de rengeteg tag van, aki már egy kávé árával támogatja a munkámat, valaki többel is. Én hálás vagyok érte, hiszen ez mind-mind nagy segítség ahhoz, hogy jövőben is tudjak tartalmat gyártani, és tudjak nektek beszámolni ezekről, illetve tudjak tanácsokat adni esetleg olyan dolgokba, amelyek érdekelnek titeket. Holnapra tervezek egy live-ot, hogyha nektek is jó, akkor lehet csatlakozni. Ez még nem tudom a pontos időt, de ki fogom írni, és tudunk akkor beszélgetni élőben is. Szerintem ez ilyen délután, ilyen 1 óra, fél 2 magasságában lesz, egy ilyen fél órás, annak függvénye, hogy hányan jöztök, és milyen kérdéseket tesztek fel. Köszönöm a figyelmet, Beregszászi nyúltenyésztő voltam, legyen szép a napotok, sziasztok!